Jó reggelt! Hát a beharangozott hatalmas vihar, hújújúj, hát annak semmi nyoma. Az előadás érdeklődés hiányában elmaradt. Miért vagyunk ilyen korán most? Hát azért, mert indulunk erre a hajótúrára. Korábban beszéltünk meg a taggal, ez az ilyen teknős, elengedős, búvárkodó, snorkelezős túrára. Hát ezzel a túrával kapcsolatban azért vannak fenntartásaim, hogy ez még most nem tisztázott számomra, hogy most ezeket a baby teknősöket, most mindenki kap egy ilyen kis baby teknőst, és akkor ő saját maga tudja beleengedni az óceánba, ezzel elindítva a kis életét neki, vagy csak egyszerűen meg tudjuk nézni, hogy ezek a teknősök elindulnak az óceánba, megkezdve a kis életüket. A másik, amivel kapcsolatban meg szkeptikus vagyok, ez a korallzátonyos, búvárkodó, snorkelezős téma. Hát nem olyan tiszta a víz. Tehát ez az igazi türkiszkék, kristálytiszta óceán és víz, ez itt nincsen. De egyébként sehol nincs Dél-Ázsiában, nem tapasztaltam még eddig. 2 hete voltunk Phuokon. Phuoc, Vietnám egyik fő ürülő része, ömlik bele a pénz, hatalmas infrastrukturális fejlesztés van, na ott se volt tiszta víz és óceán. Tájföldön sem, ott meg egy kicsit zöld. Kíváncsi leszek, hogy Malajziában, Balin, vagy akár Gilin majd milyen lesz a víz. A Horvát-Adrián hajózunk, hát ott tiszta, ott 15 méter mélység le lehet látni, mint ahogy Egyiptomban is fasza tiszta volt az egyiptomi korallzátonyoknál a Vörös-tenger, az is jó. Az egy tök jó dolog, hogy Magyarországtól pár óra autóútra van a világ egyik legtisztább tengere, úgyhogy ezt becsüljük meg. Visszatérve erre a mai hajótúrára, ahová megyünk, ez a teknős sziget, ez ott a távolban látható, ez egy ilyen 8-10 kilométerre van. Innen tenger most nyugodt, csendes óceán, úgyhogy viszonylag szerintem hamar át fogunk érni. Hát nézzük meg akkor. És csak ezt neked csinálom. Most mi vagyunk a turisták, most mi megyünk hajótúrára. Na, halkot fogtunk, megy a turista csoport. Na, hát elmondtad a kedves hölgy, hogy történik. Tehát a őszén teknősök, amikor dagály van, ugye teljesen a víz feljön majdnem itt a partig, és akkor kimásznak a partra, és a homokba egy ilyen majdnem 1 méter mélyre leállnak, és ott rakják le a tojásokat. És ez a nyom, amit itt láttok a homokban, ez azoknak a teknősöknek a nyoma, akik már lerakták ugye a tojásokat, leástak, lerakták a tojásokat, és utána visszamentek az óceánba. Most apály van, tehát most teljesen visszament a víz. Hát szintkülönbségben azért van egy 2-3 méter, ahogy én így nézem. Szóval a lényeg az, hogy lerakták a tojásokat, beástak a homokba, és akkor egyébként ez minden évben olyan október-november körül történik ez a tojásrakás, és körülbelül egy 60 nap, amire a baby teknősök elég erősek ahhoz, hogy a tojásból kikeljenek, és akkor amikor kikelnek a tojásból, akkor még nem indulnak el rögtön, pár napot a homok alatt maradnak, és amikor egy elindul a felszín felé, akkor mindegyik elindul a felszín felé. Valószínű, hogy azért van, mert ugye, ha csapatba mennek, és egyszerre indul el mindenki az óceán felé, akkor nagyobb az esélyük a túlélésre, mint hogyha egyesével. Amikor így a babik elindulnak az óceán felé, akkor elég energiát tárolnak a szervezetükben ahhoz, hogy 8-10 nap alatt bejussanak az óceánnak a partoktól távolabbi részébe, ahol már áramlások vannak, és így elindulhatnak a világ körüli útjukra. Tehát ők a világ tengereit bejárják, és olyan 25-30 év múlva térnek vissza a szülőhelyükre. És itt van egy kifejlett példány, hogy körülbelül mekkora. Egész nagy.
Egy ilyen másfél méter körüli átmérőjű. Szóval, good news, elméletileg ezzel a kis táblával, amit kaptunk, mindenki kapott, ezzel lesz majd egy kis kosarunk, amiben kapunk majd babyteknőst, és mi engedhetjük szabadon. Úgyhogy ez tök jó, hogyha ez így lesz, alig várjuk. Várjuk az első kosarat. Na, megkaptad a kis teknősödet. Jaj, de kis cuki. 2 is van benne. Jó, kapom én is. Thank you. Ó, nekem 3-at kaptam. Ó, de kis cukik. Nem tudjátok még, hogy mi vár rátok. Ma indultok el a nagy úton, be az óceánba, hogy majd egy napon visszatérjetek ide. Mindenki lefordítja a kis kosarat, és akkor elméletileg majd elindulnak kifelé. Hát ők még alszanak, semmi mozgás. A szomszédban már egy elindult. Hát a mieink azok még tudomást sem vesznek arról, hogy itt indul az élet. Egyelőre. Az egy kis cuki, az már ott megy. Hello! Indulás! Tisztára, mint egy verseny. Hát az igen, van elő. Tényleg. Balra az 5-ös. Balra az 5-ös az egy élelmes. Nézd, az egy túlélő lesz. Elindult. Ja, itt az Andié is elindult, egy. Szia! Szia! Hello! Az enyémek azok még alszanak. Az már nagyon-nagyon megy. Ő már megérezte az óceán illatát. Hát az enyémek alszanak. Neked az egyik már elment? Ez az enyém. Aha. Elkezdtek az enyémek is eszmélni, hogy itt valami akció van. Hello! Ezek vissza akarnak jönni a kosárba. A jobb egyes. Azt talán eszmél, hogy merre van az arra. És a jobb egyes eszmél. Jó reggelt. Ő felébredt. A másik 2 az még a baby álom fázisában van. Csak szólok, hogy ébresztő. Azt sem tudja, hogy hol van. Menni kéne. Balos, az már most jó irányt vett. Egyébként belső iránytűjük van, ezt mondta a csaj is. Azzal tájékozódnak, a földmágnesesség alapján. Hát a középső az rossz az irány. Talán most fordul. Na, merre van az arra, hello? El kéne indulni. Arra, igen, arra. Hát nem teljesen, na mindegy. Majd ő is irányt vesz. Megvan az irány. Akkor most már hajrá. Egyébként nézzétek meg, hogy a vízben már mennyire jobban haladnak. Tehát úszva milyen gyorsan már megy befelé. Ez hihetetlen a természet, hogy ki van találva. Szóval elindult a sok kis teknős. Nagy részük már vízben, nagy részük már úszik. Nagyon cukik. Hát akkor jó utat nektek, legyetek sikeresek, boldogak az óceán mélyén. Nőjetek nagyra. Sziasztok, nőjetek nagyra, aztán majd egyszer térjetek vissza ide. Na, hát akkor megyünk is tovább. Ugye a program második része következik, a korallzátonyoknál való snorkeling, búvárkodás. Hát ez az első rész, ez hatalmas pozitív csalódás, a várakozásokon bőven fölött, így, hogy mi engedhettük el ezeket a kis baby teknősöket, ez egy tök jó, ilyen kis megható dolog, jó érzés volt, meg hogy itt tényleg nagyon jó meg van csinálva az egész, elmondják, hogy mi történik, hogy történik, és ezt itt éled meg. Zseniális volt, nagyon élveztük, nagyon imádtuk. Hát bízom benne, hogy akár még a második rész is pozitív csalódás lehet a víz tisztaságával. Hát látjuk. Na, megérkeztünk az első reefhez. Hát itt olyan 5-6 méter mély a víz, de nem lehet látni az alját. Úgyhogy hát meglátjuk, nézzünk le.
Körülbelül a látótávolság az ilyen 5-6 méter, tehát elég koszos a víz sajnos. Igazából sok élővilág sem volt lent, ahogy láttátok. Hát nem volt rossz, de a jó az nagyon nem ilyen. Hát úsztunk egyet. Mi megyünk most át a másik részre, hogy látjuk ott mi a... Nagyon barátságot kötöttünk itt a francia csávóval, itt megbeszéltük már migráns kérdésről kezdve mindent, de ő azért jött ide, mert nem tud tovább Franciaországban élni, de nagyon barátságos kis öreggel, nagyon jól el vagyunk vele. Lehet majd látni, vagyis hát majd lentre megnézzük. Elméletileg itt van egy roncs. Megnézzük majd, hogy lent mit láthatunk belőle. Na hát itt már egy picit tisztább volt egyébként a víz, meg volt itt az a roncsos, úgyhogy egynek jó volt. Szép van a haverunk, elköszöntünk tőle, az nagyon jó hangulatú kis délelőtti túra volt, így a teknőcökkel, meg egy kicsi úszással, és 10 000 forint volt fejenként, szóval ennyit bőven ér. Mára már olyan túl sok tervünk nincs, strandolás, lepihenés. Na, hát nekifutottunk mi már ennek egyszer, temetőbe jöttünk, ez is egy nevezetes pontja Condónak, csak akkor nem engedtek be, mert rövid nadrág volt rajtunk, hát most már hosszú nadrág van rajtunk, úgyhogy bízunk benne, hogy most akkor bemehetünk. A kondói börtönben raboskodó forradalmárok, akik meghaltak, azok vannak ebben a temetőben. 1960 és 75 között kerültek egyébként a legtöbben be a temetőbe, a legtöbben akkor haltak meg ezekben a börtönökben. Ez egy zarándokhely is, különösen a Vo Thi Sau sírja miatt, aki egy híres vietnámi női szabadságharcos volt, és itt a központi téren, nevezhetjük úgy, itt van az ő sírja, és itt van egy ilyen emlékhely. Az 1862-es évszám, mit jelent ez? Akkor nyitották meg a hírhedt börtönkomplexumot, ahová majd ezután át is fogunk menni, és akkor kezdték idehozni a rabokat. Hát ezek a szimbólumok és a falon lévő rajzok azok sovány megnyúlt testek, a kínzást, az éhezést, a kimerültséget szimbolizálják. A foglyok részt vettek a függetlenségi harcban, ezért vették őket őrizetbe, és a börtönben meghaltak, és azután hozták ebbe a temetőbe. A francia uralom alatti rabságot, igazságtalan bebörtönzést mutatják be. Egyébként Condót a Pokol-szigetnek is nevezték a különösen kegyetlen bánásmód miatt, amit vélhetően majd a börtönben meg is fogunk nézni. A virágszerű motívumok pedig, amivel lehet találkozni nagyon sok helyen a temetőben, azok pedig a reményt, az áldozatok előtt tett tiszteletet és az új életet jelképezik. A helyi lakosokat is ide temetik, ebbe a temetőbe. Érdekes egyébként, hogy nem mindenhol van név, tehát van, ahol csak megcsinálták magát a sírhelyt, és semmi felirat, semmi nem utal arra, hogy ki nyugszik ott. Nagyon szép a temető maga amúgy, tehát mint egy kis park, olyan az egész, kis belső tavakkal, szép növényekkel, és nagyon szépen karban is van tartva. Itt mindenhol szinte lótuszvirágok vannak ezeken a belső tavakon, és ez a vietnámi kultúrában nagyon nagy jelentősége van. Ez a tisztaságnak a jelképe, mert hogy általában sáros, zavaros vízből nő ki. Egyébként ez itt is teljesen így van, és ezért hívják a tisztaság virágának, és ez nagy becsben van tartva egész Vietnámban. Szándékosan kerültek be a temetőbe, ugyanis a lelkeknek a tisztaságát jelképezi, békét és megnyugvást hoznak. Szóval érdekességképpen itt kifelé mellett a temetőből
Szóval ezeket az ételeket itt tele van rákkal, csirkével, stb. Ez az elhunytak tiszteletére hozzák, illetve viszik. Ételt, papírpénzt és ajándékokat visznek, hogy a túlvilágon is legyen mindenük. Végeztünk is akkor itt a temetőben, úgyhogy most átmegyünk akkor a börtönkomplexumba, ahol ezek a kegyetlenségek történtek. Na hát itt vagyunk ennél a börtönmúzeumnál, de hogy ennek a börtönmúzeumnak megértsük a szerepét, illetve hogy tudjuk hova tenni a Vietnám történelmében, egy gyors áttekintés magáról Vietnámról. A történelme az több ezer évre nyúlik vissza. Hosszú időn keresztül a kínai fennhatóság és befolyás alatt állt, és a kínai kultúra az jelentős hatást gyakorolt rá, ami tetten is érhető egyébként mindenhol itt a szigeten, de akár a fővárosban, Ho Chi Minhben is. A függetlenségi harcai több évszázadon keresztül tartottak, amíg végül saját dinasztiát hozott létre Vietnám. Aztán a 19. század második felében francia gyarmat lett. Ez a francia uralom nagyjából 2 évszázadon át tartott, erős ellenállási mozgalmak alakultak ki. Aztán a második világháború után harcolt Vietnám a francia uralom ellen, majd a hidegháború idején az amerikai-vietnámi háborúban győztesként került ki, és 75-ben egyesült az ország, és létrejött az egységes vietnámi szocialista köztársaság, ami a mai napig ebben a formában maradt meg. Mi volt itt Con Dao-nak a szerepe? Con Dao egy börtönsziget volt, ahová mindig az éppen aktuális hatalom ellenharcolókat hozták ide, és a franciák és aztán dél-vietnám rezsim is használta politikai foglyok őrzésére. A sziget így a vietnámi történelem egyik emblematikus helyszíne lett, amely a szabadságért vívott harcok egyik jelképévé vált. Bejöttünk a börtönnek a bejáratán, és ez a börtönnek a területen áll. Itt egy ilyen múzeum jelleggel lehet bejárni az egészet, akkor nézzünk is be. Bejöttünk az első helyiségbe. Miről szól ez a tábla, ami kint volt? Hát a történet 1973. január 27-én kezdődik, amikor aláírták a párizsi béke megállapodást. Ennek értelmében a dél-vietnámi rezsimnek szabadon kellett volna engednie több mint 5000 politikai foglyot, köztük a Con Dao-n fogva tartott nőket, de a rezsim nem akarta elengedni ezeket a nőket, és az volt a taktikájuk, hogy a politikai foglyokat átminősítették köztörvényes bűnözőkké. Ehhez új lenyomatot és fényképet akartak készíteni, vagyis papíron más személyt csináltak volna belőlük, hogy ne essenek a béke megállapodás hatálya alá, és hát a nők nyilván próbáltak ellenállni, és ezeket a mozzanatokat örökíti meg ez a szoba. Összezúzták az új begyeiket kövekkel, vagy a falon, hogy ne lehessen új lenyomatot venni tőlük, és így ne kerüljenek az átminősítés alá. Voltak olyan nők, akik leharapták a nyelvüket, vagy lehajtották a fejüket a cementre, hogy torzuljon az arcuk a fotóhoz, hogy felismerhetetlenné váljanak. Ez a női ellenállás sikeresnek bizonyult, ugyanis végül meghiúsították ezt a tervet, az összeesküvési tervet, és 73 végén szabadon engedték ezeket a női foglyokat is. Nagyon sok helyiségben nincsen még kialakítva semmi, valószínű, hogy ezt a börtön bezárásakor hagyták így, de itt is egyértelműen látszanak azok a rögzítő helyek, mondjuk azt, ahová az embereket kikötötték. Például egy ilyen nagy helyiségben, ahol akkor lehetett mondjuk egy 100 ember is, ahhoz volt 2 darab WC, itt látszanak a WC-k. A WC is igazából semmi, egy ilyen pottyantós, betonból kialakított, tehát biztos nagyon kényelmes lehetett WC, és mondom, itt biztos, hogy egy 100 ember minimum lehetett összezsúfolva, és azoknak 2 darab WC volt összesen. Ezekben víz volt, ugyanis a konyhánál járunk, hát tulajdonképpen mint egy itató olyan, mint amikor az állatoknak ki van alakítva az itató, hát itt a rabokkal állatmódjára bántak, tehát ez a kialakításon is látszik, illetve ez volt a konyha. Itt főztek a rabokra.
De túl gazdag menü nem nagyon valószínű, hogy lehetett. Hát itt van ugye rizs, minden mennyiségben. Igazából lehet, hogy csak az volt, és minden nap azt tettek. Kettő olyan hely van, ahová így jelenetet állítottak be. Most megyünk a másodikhoz. Ez pedig a másik ilyen megcsinált jelenet. Ez arról szól, hogy 1975. április 30-án a rádión keresztül a női foglyok megtudták, hogy a forradalmi hadsereg felszabadította Saigont, ugye a mai Ho Chi Minh város. Azonban a kondeói börtönt a rezsim még szigorúan ellenőrizte, felszabadítók még nem jutottak el ide. Hajnal 3 óra körül 7-es tábor, valószínű, hogy ez lehetett, önfelszabadítást hajtott végre, majd az ottani forradalmi bizottság küldöttséget menesztett a női táborokhoz, és a nők valójában csak hajnal 4 óra körül 75. május 1-én szabadultak ki. Ez éppen annak a pillanata, amikor a nők megtudták, hogy vége, és kirohantak a cellákból. Szóval igazából ez a börtön múzeum, hát ez nem egy nagy múzeum. 2 helyen vannak viaszbábúkból kialakított életjelenetek, és érdekes, hogy csak nőket ábrázolnak, pedig ezekben a börtönökben és a cellákban voltak férfi rabok is. A területen nagyon sok cella, nagyon sok épület nincsen megcsinálva egyáltalán, tehát ennek körülbelül a 10%-a az, ami most be lett építve. Érdekesnek érdekes, de körülbelül egy fél óra alatt bejárható, tehát ez a múzeum, ez igazából ennyi. Van egy másik múzeum is, ahová sajnos nem jutottunk be, az a Nemzeti Múzeum, tehát az nem csak magáról a börtönről szól. Azt elméletileg felújítják, de egy ilyen 10-15 nap múlva lesz kész, hogyha még itt vagyunk, akkor majd megnézzük még azt is. A mai napunk az egy ilyen kis nyugis nap lesz, de előtte a szokásos reggeli piaci körünk, és friss mangó, avokádó, banán beszerzése. És eljöttünk itt a reptérnek a strandjához, ami a reptérnek a végénél van, konkrétan a futónak a végénél kezdődik. Tehát, hogyha jó lesz a szélirány, akkor a leszálló gép az már viszonylag kis magasságon, tehát ilyen 15-20 méteres magasságba fog a fejünk fölött elhúzni. Megjegyzem, hogy rengeteg szemét van sajnos, és ez nem a helyi szemét, hanem ez valamit az óceán hoz ide. Ez nagyon nagy problémát jelent a világ óceánjain, tengerein, tengerpartjain, hogyha nincsen infrastruktúra, vagy megfelelő személyzet, aki azt összeszedi, akkor mindenhol ilyen dágvány, ahogy kinéznek a partok. Tehát hiába elmegy egy félreeső kis elhagyatott kis szigetre, vagy egy partszakaszra, amit kinézel magadnak, sajnos, hogy most már mindenhol ez a gané fogad. Nem is beszélve ugye a műanyagokról, mikroműanyagokról, amik a vízben benne vannak, és az élővilágnak most már a szerves részei sajnos. És itt meg van egy ilyen kis kőplató. Egy kis útmenti ösvénynél megálltunk, megyünk oda fel, nagyon jó kilátás lesz az óceánra, és kis érdekesség, hát van itt egy aggregátor, ahonnan is megy az áram, hova? Oda az adótoronyhoz. A telekommunikációs adótoronynak ilyen aggregátor oldják meg az energiaellátását.